usually when you are seeing very dark, then you have at least a dreams of much light. And so that was my own life, always confronting with the sadness or the tragedies of social and personal life. And I was hoping to compensate for the missing part by dreaming about much better worlds than I had. And so my interest in art was not just a personal subjective kind of anger about a misplaced existence, but a dream about an optimum existence. Részlet a Kepes György a tudós agyával és a festő szemével című dokumentumfilmből. Az Eger környéki kisfaluból származó Kepes György végigélte a 20. századot. A képzőművészeti főiskolán Csók István tanítványa volt, majd 1930-ban, csupán 24 évesen, Moholy Nagy László hívására Berlinbe ment. Itt ismerkedett meg a Bauhaus eszmékkel. Kezdetben filmterveket készített, a fotóhasználat, majd a fény és az árnyék lehetőségeit kutatta. 1937-ben Chicagóba költözött, ahol Moholy Nagy tervező intézetének fény-szín részlegét vezette. 44-ben írta meg a Látás nyelve című, máig meghatározó elméleti munkáját. A II. Világháború után a világ legjelentősebb műszaki egyetemén, az MIT-n ő volt az első professzor, aki művészként taníthatott vizuális alapismereteket az építészeti tanszéken. Az, hogy ma a digitális kultúráról beszélünk, létezik lézerművészet, létezik hologramművészet, és egyáltalán a fényt, mint kreatív médiumot fogjuk fel. Ez tulajdonképpen Kepes György elméleti írásainak tanítási modelljének, koncepciójának köszönhető. Orosz Márton művészettörténészként és muzeológusként a filmnyelvét választotta ahhoz, hogy Kepes kalandos életművén keresztül mutassa be a művészet és a technológia egymásra találásának történetét. A filmben egykori munkatársak, tanítványok, családtagok és az életműve nyomán alkotó művészek mesélnek kalandos életútjáról. Kepesnek számos tanítványa volt, hiszen a 60-as években Cambridge-ben a Haladó Vizuális Tudományok Központját vezette. Kepesé volt az első olyan egyetemi intézet, ahol meghívott művészek és tudósok tudtak együtt dolgozni. Tehát tulajdonképpen az együttműködés, a kollaboráció volt egy nagyon fontos pont az ő programjában. És ez a fajta szemlélet volt az, ami aztán évtizedekkel később ugye elterjedt a világban, és ma már majdnem mindegyik fontosabb egyetemi felsőoktatási intézetnek van egy ilyen művészet és technológia laborja vagy tanszéke, ahol ezekkel a dolgokkal lehet foglalkozni, és ezek Kepes nélkül nem jöttek volna létre. Végigélte a háborúkat, részt vett az atomfegyver fejlesztéséről szóló Manhattan projektben. Művészetén keresztül reagált a vietnámi háborúra, és korát megelőzve az ökológiai katasztrófákra. Olyan technológiákat szeretett volna kidolgozni, amelyek magától a technológiától menthették volna meg az emberiséget. Utópiákban élő, nagyszerű elme volt, korát 50 évvel megelőzve. Az, hogy mi Kepest nem nagyon ismerjük, illetve nincs benne a köztudatban, ez volt az a motiváció, ami engem a filmnek a megvalósításához vezetett. És hát nagyon kevés olyan művész létezik, akit halála után újra fel lehet fedezni, kanonizálni lehet, és egyáltalán azt a hatalmas életművet fel lehet dolgozni. És erről lehet beszélni, ezt vissza lehet hozni az oktatásba, lehet kiállításokat csinálni. Orosz Márton filmjét ősztől Amerika és Európa számos filmfesztiválján vetítették, a New Yorki Sound and Vision Fesztiválon külön díjat, a Zágrábi Design és Építészeti Fesztiválon pedig fődíjat nyert. A közel 100 perces alkotás hiánypótló képet fest a polihisztorról, aki a tudós agyával, a költő szívével és a festő szemével látta világunkat.